Sziasztok! Ebben a mai videóban szépen reagálni fogunk a Kétokos Official Chapter 1 movie-ra Danival. Hello. Daninak kivicsaklott a bokája, és most gipszben van, ezért Csak be van kötve. ezért jobbulást kívánjunk neki. Na, Köszönöm. de viszont nézzük a Várjunk bele movie-t. a közepébe. Hát a közepében, na nézzük. Hú, de jó. Az G. Amúgy annyit elmondok, hogy én már láttam, de Dani még nem látta. Vagy nem nézek kétokos. Ő nem néz ki okos. Szidja? Nem szidjátok. Nem vagyunk. Ő nem néz ki okos. Én már láttam, de amúgy jó meg van csinálva, csak nézd. Ebbe belegondoltam, hogy több mint 200 000-en vagyunk, ami azt jelenti, hogy az már Magyarországnak a 2%. Hát köbben. Nagyon. Meg 10 millió magyar van. Igen, nem? Csak. Hát a határon... De túl szeretem, 16 nézzétek ezt a 632. minőséget. Mi van? Hát összesen a világon szerintem... Pont 600-szor. Szerintem annyi. Halló, Készen álltok? Megborották. Akkor kezdjétek. Igen, hát ez fix. Szétszedem, hogy Menj már ki, nézd már rá. Volt én is. Az meg beesett ide hátra a talon. Bazd meg! Itt az olyan fura, hogy itt, érted, így csak megrezzen így a kamera, és így bum, így leáll a fasz. Leáll a... Felvét. Igen, leáll a felvétel, és itt elgátó no szignál, de mindegy. Kétokos marcs mindig. Ez nem családbarát. Melyik? Ez a videó? Hát van. És miért tettem, mint kafé? Na mi van? Felfrissült a memóriá? Mi? Hol vannak a táskák? Papca az élemossa a kezét, nehogy már úgy legyen, hát... Mi van? Akarsz valamit mondani? Még az óra a kezén, ahogy látom, hogy ez nem... KDS! Igen, csak annyit, hogy van valami a fogad között. Ne! Elfogyott a türelmem! Hol vannak a táskák? Steve! 3! Steve, nem ér ennyit ez az egész! Meg tudjuk beszélni! Ide ordít. Már Messenger. Ki van mindenki? Hív a nyuci. Nem, anyuci, majd figyelj. Szia, Titani tajány! Szia, apa! Ugye nem felejtetted el a délutáni táncversenyt? De hogy felejtettem meg, kislány, mert mindjárt indulok. De nem, apa, légy szíves, most indulj, mert el fogunk késni. Most indulok, csak benne vagyok most valamiben. Jól van, apa. Pusz! Szeretlek, kicsikém. Sietek. Én is szeretlek, puszi. Papca is angry. Na szabadíts ki és húzzunk innen. Jó kis Angry Bird. Mi van veled? Ő még itt van, vagy már így veled? Megy az Ha az ember messze menne, el ne feledje! Azért meg kell igazítani az öltönyt. Haladjunk. Nézzük. Hallod, Katie, hol vagyunk? Nem tudom. De ez ilyen minőséget ilyet nem Ez látok. Ez végig olyan rám szép van. minőség. Csak most veszed elő. Most jutott eszembe. Azért mi ez a hely? Rozott egy létre. Hogy a két mesélek a bornak. Igen. De az ilyen, olyan pont ilyen kritikus. Ezért. Hallod? Ez Budapest? Mi a... A táskám! Nekem ez a rész tetszik amúgy a legjobban. Amikor kihozzák a táskát. People are looking at me, it couldn't be, better believe.
közben. Robbokat. Biztosan kötötted Hiszen nem. Persze, itt lesznek a lépcsőalap. És tudom, hogy nem találnak a táskát. Ez a pénz. Nem tudom, hogy mi van ebben. Húzd! Jó, megvannak, tesó. Hozzad! Bassz meg! Itt Nem mutatják, hogy mi van. Hát ez nagyon jó, hallgatok, ez a minőséges könyv. Jaber itt van, Jaber. Oké, dolgoz, motherfuckers, lad! Közben megéhezett. Itt egy jó. A Deák Ferenc tér következik. Átszállhat... Itt most mindenki, aki észrevesz valami furcsa dolgot a háttérben, az írja le kommentbe, hogy én. Ott van Jan Gogli. az M1-es és az M2-es metróra. The next station is Deák Ferenc tér. PSG Change here for metro lines M1 and M2. Baláski. Figyelj, tesó, adjál meg pénzt. Gyerekek! Ti mi a figyfenét csináltok itt hajnal 2-kor? Hát megbeszéltük, hogy este itt találkozunk. Nonsens! Azt beszéltük, hogy este 8-kor találkozunk itt. De különben is hogy nézel ki? Mi történt az arcoddal? Azzal ne törődj, majd elmeséljük, itt vannak a táskák. Akkor viszont itt az ideje virítani a szajrét. Azért ott van egy Balázs. Gyerekek, ez nagyon Balázs Kix. Új, na. Szóval ennyi is lett volna ez a kis film. Reagáltunk. Nagyon jó lett. Ilyen minőséget szerintem nem tudom amúgy, hogy láttunk-e egyáltalán, de én is kevéssel azért. Elő is leszögeznénk, hogy semmi bajunk nincsen, és nagyon tetszik a film. Csak hát most így hülyeskedésből reagáltuk, mert nincsen. Nem, már nincsen videó ötletem, most ez van. Na, csumi! Hello.